Elvileg akkor a hangodat már, hogyha halljuk, akkor fasza lesz. Még egyelőre nem így. Úgy is kijelzi, ha élőbe vagy. Egy előképet kéne, hogy lássa. Hogy nem sokára kezdünk. Fénykép vagy egy kép van fönt. Mi a csatorna neve? Killer Pupa. Mindjárt Gaming. földobom neked, és akkor... Days Live élő. Mi? Ennyimét hallottam már. Még egyelőre nem így. Ah, Úgy is kijelzi. tiéd is jó, Szilko. Megy. A streamen jó, és nézem. Valentin, leírjam neked Steam-en? Nem, Steamen beküldtem neki. Ja, akkor jó. Ja, már megtaláltam. Ja? Van mindenféle Daisy. Miss Created, Rocket League, ilyenek. Homlokba vertem magam. Ügyes. Telefontok. Jaj. Na. Kópoljunk. Hazafelé. Jó lesz. Hát szóval most mit csinálsz? Hát nevet adok a szervernek, Ja. és beállítom, hogy 8. Meg bepipálom, hogy privát, tehát úgy kell majd beírni titeket. Igen. Igen. Az elején végig megy a mese, vagy ti már akkor bent lesztek. Egyszerre fogunk ülni a repcsin. Tehát akkor előbb meg kell hívnom titeket. Igen. Igen. Játék közben is meg lehet, de így. De inkább igen, így egyszerű. Oké. Szóval elképsz engem, Valentin kiírja, continues-a. Kilapapa meghívva. Miért nem tudok continuezni? New szerintem. Rájöttem. Na, itt vagyok. Már. Attól fetszom, már itt vagyunk a lobbyba. Oké, akkor át is kapcsolom a Forestre. Ezt. Na, starting clean. Jó. De fura. És nézzük, Mi? hogy tudjuk majd túlélni Ja, a már neked szigeten. nem ilyen, nem Valentin. Igen, én még nem láttam még, hogy... Hogyha én megyek egy... Na, jó, most jó. Most tölt. Nekem is. Te benn vagy, Valentin? Hát még tölt. Feri? Nekem is. Én már nézem. Puff, Jó, már csattant is. Ugye, Nekünk most csak- figyelt. na, ja. Most Én leszkippelem. máshol ülök. Most a... Gépnek a jobb oldalán ültem. Igen. Érdekes, Itt van nem is előttem láttam. valaki. Te állsz itt, Fecó? Pillanat. Igen, itt vagy előttem. De itt fura. vagyok Meg most mögötted. kúszok föl. De akkor most Itt van. akkor csak a Szilkó. Ferinek a gyerekét rabolták el. Nekünk nem. Szabáljatok. Zabálunk, mint állat. Öreg asszonynak a bugyjába be lehet nézni, nem? Hé, hogy lehet fölvenni a... Ja, itt van. Pattanjunk ki, borítsuk ki ezeket a vödröket. Golflabda nem kell, köszönjük. Valami megsípett. Várjátok, ezt le... Alakítom ittem. Én is lealakítom, mert nagyon hangos. Menjetek már arrébb. Enyém. Elsz Valentin.
Igen, de miért tősz fel előlem minden? Jaj, nem persze kéne. Mi az? Ja, kő? El lehet dobni, nagyon jó. De mi? Van mindig megcsíp. Hol? Arra kéne leparpar, nézd, hogy Ferimet nézd ide. De ronda vagy. Jó, hol van Kili? Ja, szilk vagy nigger. Hogy Megint Én én hogy vagyok a nézek ki? négger, hát ezt nem hiszem el. Én hogy Ez a nézek ki? szakállas, fekete Szakállas, ruhás, fekete hajú. hol földecske van. Persze, megint én vagyok a néger, hallod? Hát nem hiszem el. Nincs valami tükör, vagy ilyen tudom. Figyelj, te leszel akkor rabszolgaszilkó, neked kell majd egész nap dolgozni. Kösz. Erre Lófasz. hol a telefonom? Ez még nincs itt, azt meg kell találni. Aj. Egy nyulat már Feri, elkaptam. neked van egy ilyen megszokott helyed, hogy hol szoktál építkezni, vagy? Nincsen. Akkor Akkor menjünk oda, Valentin, utána- ahova szoktam. igen. Gyere, Ez egy Feci, eléggé utánunk. könnyen beültető hely. Igazából. Olyan faszaházat építettünk oda. Az a kérdés, a fák hogy is tök. milyen messze vagyunk. Hát, Hát elég ott közel vagyunk, vagyunk. Valentin balra. Igen. Pont itt vagyunk. De jó. Tehát én valahogy úgy Vannak szeretném, állák. hogy Hogy egy ilyen kisebb kerítéssel körbehúzatni, és egy olyan bázist akarok, hogy egy ilyen fára építhető épület. Valahol láttam ott, nem is tudom, talán a Zsózé atyánál. Fára építető? Aha, Hát, Fecó, betyáros volt. figyelj, először a miénkre kellett volna meg, vagy a miénket kellett volna Nem megmutatni. Nem feltétlenül igazából kezdhetjük. Lefelé kell ütni majd, jó? Igen, fegyvert hogy lehet cserélni? Megnyomod az inventory. Az i betű. Akkor így... Itt egy nyúlfél kezembe. ott vannak az i. Igen. G-vel dobd el nyugodtan. De hát még, vagy craftoljunk egyet, nem Valentin? Hogy is kell? Igen. Egy dárda. Vagy egy bot. Igazából ne kezdjünk egyből a fákon, maximum csináljunk egy ilyen kisebb táborfélét. Hát egy olyan tábort, amivel tudunk menteni, meg aludni. Ja. Vagy Fecó, nem akarod fölvenni Mit? ennek a, nem tudom, gyíknak a Hát cuccát, hogy majd. legyen pajzsod? Én most földobtam. Na, csapjunk ki egy pár fát. Van itt teknős, abból meg Azt a itatót fejét lehet. üsd meg is. Igen, a fejét kell ütni, másképp nem hal meg. Leütöttem már fejét egyből. Dőlj már ki végre. Dől a fa. Yeah. Puk. Kell nézni, milyen merő baltám van. Nekem már ilyen... Ezt Na, figyeld. már most csináltad, mi? Fogadni merem. Tudtam, hallod. Hogy is kell, Valentin? Hány fa kell? Vagy Egy bot, egy kő és egy kötél. Ez easy. Egy kő. Egy kő. És... De... Nekem nem jó. Klót kell hozzá? Kötél, Ja nem, bot, kő. köttél. Ja. Jó van. Gyors csináltam egy. Egy picit elnémítom magam, pillanat. Jó. Nyugodtan. Persze, nem csinálsz egy ilyen nagy boltát? Mi jobb, mint ez? Nézd, ezt. Hát de gyorsabban vág, vagy mi? Sokkal. Erősebben. Aha. Jobb, favágásra Nézd, jobb. Facó, milyen gyorsan kivágom a fát. Elmondjam, Nézd hogy ide. kell? Na mondja. Jézus, mekkora ez a balta tényleg. Menj az inventoridba, Igen. és látsz egy olyan anyagot, hogy ilyen piros színű, és Az a rongy. az Igen. lenne, vagy klot. Hány darabban? 9. Hány darabban? 9 Jó, darab. te jobb klikkel, Igen. tegyél középre annyit, amíg fel nem villan egy ilyen jel, egy ilyen csavarkulcs, vagy ilyen Az Igen. föl... Igen. Csavar. Ja, itt a bolt, aha. Megvan? Meg. Megvan a kötél? Kötél az nincs. Se tehát
Jobb felsarokban van, jobb felsarok. Jobb. Nincs, Na, nincs ott. Akkor, Akkor de tegyél akkor be lotót. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 darab klotot kell középre tenni. 7 darabot. Jaj, mi van? Ajaj. Aha, és Jobb, akkor... itt kell megvan, 7 darab. És rá kell kattintani a csavarra. Vagy mire. Ja igen, megvan a kötél, király. Igen, és akkor tegyél középre egy botot. Van botod? Van egy felül stickem. középen. Akkor Igen? tedd középre. Van köved? Ott az mellette van jobbra. Van. Jó, és még a közel. Aha, crafted írja. Igen. Megvan. És akkor Akkor ez kezedbe és ez a tudod. favágásra. Yeah, királyság. Csak favágásra jó igazából. Harcolásra nem meleg alkalmasabb, lassú. Tényleg gyorsan Erre kivenni a fog fát. jönni. Először pirítsuk ki a fákat, jó? Nem kell annyira sok amúgy. Annyi bőven elég. Építek egy ilyen minibázist, ameddig így nem tudom. Hát csak egy olyan Addig még bázist fesztivál építsünk, vágjuk a fát. amiben tudunk aludni aztán. Vagy menteni. Igen, és akkor itt ilyen, csak egy minimális ilyen kis. Nem kell mindig arra menni, csak ameddig látod, hogy jön belőle fűrész. Csináltunk majd ilyen kis kocsit, ami lehet szállítani a fát, nem? Ja, igen, ez elég jó. Mindjárt craftolok egyet ide. Talicska. Kerék nélküli talicska. Tényleg. Hát, na igen, ez olyan. Inkább szánkó, nem? Ja, még Stankónak is. Még Stankónak is szoktuk hívni. Na, ez ilyen minibázis. Hű, csinálok még. megütöttelek? Nem, hiszem. Ennyi fa elég, srácok. Valentin, Szerintem. a fát, mi az? Hát Szilivel kivágtunk Fát már vágunk. 600 fát nagyjából. 600 fát. Olyan sokat Nagy. mint a tettünk. Ha fölmennénk, ami... Kiszámoltam úgy, nagyjából egy 600 fát kivágtunk. Körülbelül, ja. Nagyon sokat. Hát szóval várja, itt van, csinálom stickekből. Jó, hát csak hordom le a fát azért valamennyire. Oké. Hopp. Jaj. Kéne csinálni Ez- vízgyűjtőt. Ja, akkor Ez ilyen írjuk ideiglenes már ki egy tábor, tényleg teknőst. ilyen. Van teknős, ugyan, aki hoz teknőt, Én- aki, Én öltem meg teknőst. akkor gyere ide Lici. annak kell Ezt meg kéne akkor építeni. fecónában valószínű a izé. Gyorsan, elve Megyek. meg lehet építeni. Nyomos az et. Meg kell bot. Egy bot kell Siessünk. még. Ja, jön az eső, mi? Aha, és akkor kell víz. És akkor be, a teknősnek a páncéljában Jó. tök jó bele. Jó, Az megvan. megvan már. Valentin Csinálok ilyen- elkezdett ide a kerítést építeni, mert én már lassan 11. Már megvan, csak keresem a talicskát. Ja, itt van már, én csináltam. Hol? Egyet. Ó. Jó. Akkor viszem. És hogy hozzá. Várja, azért megnézem ezt az invertort, hol vannak, hogy... Akkor lakjunk a fákon, majd később. Ma a B betűt nyom meg. Hogyha Igen. akarsz craftolni. Ez a könyvet kerestem, csak kíváncsiságból. Építeni. Aha. Akkor Fecó, vagy Feri, lakjunk a fákon? Nem fontos, csak mondtam, hogy ha csinálunk egy bázis, hogy egy olyat, az jól nézett ki nagyon. Oké, majd csinálunk egy... Csak nem mindegy. nem Valentin, mindegy, egy pár hova. fenyőfát úgy jelöljünk már ki. Vagy ilyen nagyobb fát, tudod, mint nekünk ilyen Ja, jó. hidakat csinálni. Kijelölöm. Mi az Isten Na várjál. katapult is van? Igen, Aha. csak az nem... Az már próbáltam és nem túl hatásos. Drága és... Nem nagyon vált be. Nem Csináltam, nagyon vált. nem most. De tök Én jók nem vannak. tudom. Ez igen. Már egy pár fa el van innen tűnve. Jaj. Félre kattintottam. Na igen. Jaj. Nem fontos, hogy fenyőfa legyen. Nem, de azért az jól Egy- tart. Vagy, Úristen, hogy dől a mondjam? fa, gyerekek. Vagy fenyőfa kell legyen, vagy ilyen... Ez a fajta nézd. Fili.
Tüzet ne csináljunk egyébként? De Mondtam. ott van amúgy Csak már meg kell a helye. építeni. Csak meg kell építeni. Hozzak sticket? Nem, kő kell neki. Kösz. Igen, megcsinálom. Az bárhol talál. Várja, Valentin, nem áll, ne vidd már el, még pakolnék bele. Megvan. Mi? A tűz. Tűz? Akkor gyújtsd meg nyugodtan. Hopp, ez kész. Oké, ez kész. Feri nézd, meg Pillanat. kell menőjem. Mivel dobom el a cuccot? Ja, nem kell, itt van C betű. Igen. G. C, igen. Hosszan C. És akkor idő után megsül. Ja, és Itt a akkor meg kajára tud enni van. az elvel. Hosszan nyomod az elt, és... Tényleg majd... És most épp fát vágtam. Dől a fa. Tudom, csak ön... Várjál, azt ne vágd ki, jó? Ez így pont jó helyen van. Jó, hát akkor jelölt ki, és Toki. akkor nem fogom kivágni. Tökéletes helyen van. Kéne majd enyv is. Ennyi. Az mi? Itt a fenyő. Ragasztó, vagy valami fából ilyen ragasztó. igen. Tudom, Igazából az ráér, most nem fontos, csak hogyha jönnek a Hát csak kannibálok. de úgy gondoltam. Ó, szivárvány is van. Nagyon szép. Igen. Hoppá. Eldobtam. Kilcsász kötelet? Nekem már nincs klotom. De nekem van kötelet, vagy... Nem, már nincs kötelem. Csász Hát a kötelet? kettesével vigyed. Micsodát? Fát. Nincs Akkor csász kötelem. Hogy kell kötelet csinálni? Hát Sok amit... plotot. 7 flott, de már nem kell. Már Fili megcsináltam. Ú, itt egy pók, az Megcsináltam. tud csípni? Nem, szerencsére. Nem. Vagy hát elvileg nem. Elvileg. Elvileg, ja. Aztán gyakorlatilag tudod. Feri, másztál fel ide? Nem. Tök jó a kilátás. És a mi Shift-tel, szerverünkön van... shift-tel tudsz gyorsabban. Ó, nagyon jó az lassan is. Nem kell sietni. De hogyha lefelé mész, akkor nyomd a shiftet, mert Ja, akkor se Az- gyorsabban az leszállsz. menő. Király, jól néz meg ki. akkor nem fogy az energiád. Király. Így Ö, azért más többen játszani amúgy. Ja. Most akkor kb. Ott lent, amit csináltatok falat, az hozzá lesz ehhez építve majd, vagy nem lesz? Bárkor hozzáépíthetjük. Hát nem biztos, mert Nem csak azért kérdezem, hogy akkor ide kell építeni pár dolgot, nem? igen. De Na majd kéne így építeni. eldől ez. Amúgy ja. Na kezdjük el a fákat rendesen pirítani. Várjál, kőbaltával kell. Dől a fa, vigyázz. Feri. Ha rád dől, az fáj. Ó, ne, ott van már fönn a kis mocsó. Akkor nem vegyen észre, jó? Mert nem akarom, hogy... Kriszta, látsz Nem akarok. kannibált? Vagy bushman, vagy zombi, vagy nem tudom, hogy hívod. Tök mindegy. Akkor legyen kannibál. Akkor még pár napig, hogyha látsz, akkor inkább menj el előle. De ide fut hozzánk. Most már mindegy, akkor Most már itt van, megláttak. nem? Már mindegy. Most már mindegy. Gyere, öcsi, öcsi! Mit A falra akarsz? vigyázz. Jézus. Kornyikát. Majd jönnek többen is ide ilyen Majd lesz olyan tízes, ordibálás, hogy... tízes csapatokban. Tízes. Ja, jönnek teniszlabdát, hallod, dobálni fognak rád, ami ég. Ilyen Szóval- égő... Ilyen Hogy mindenféle hívják azt fus lesz. Igen. Megyek addig fát aprítani. Amúgy Mert csináltam alapból a Valentin, kannibálokból kettő fajta van. Az egyik az ilyen buta, a másik meg kevésbé buta. Valentin, hogy is kell ilyet csinálni, vagy nyilat? És hogy van az? Ilyet. Hát az még egy kicsit drága lenne ilyenkor, még Fili. Azt kell egy halomkötél Azt meg tudom. minden. Azt tudom, azt az egy de... Mindegy, akkor Kötél pirítsuk. és Ó, de bot. közel áll egymáshoz a két fa. Neked ki kell Ja. nyitsa. Nagyon közel állnak egymáshoz. Szóval ott tartunk, most nézd. Csináltál? Nem Feri csinált. Én csináltam, mert az... Ja, tuskót meg ki is ütötted? Ö,
Szeli, Igen. hova tűnt a fa? Ami kidőlt? Erre repült el egy tuskó. Vigyázz, Valentin, megindul a fa. És ne a placokra, jó? Feri, Hát ez nem a placokhoz. ugye, hogyha vágsz egy fát, akkor amerre nézel, arra dől. Aha. Ne ezekre dőljön, jó? Mert akkor Oké. Ja, leomlik. mert leomlik Sebzi. az egész, úgy ahogy van. Mindig másik irányba. Oké. Ez meg le is, hát sebzi is még. Le is dönti. Meg szóljunk Jártam egymásnak, úgy, ha hogy dől a fa. Valentinnal Igen, azt jó 60 fás hidat ledöntöttem egyszer. 60-70 fás. Oké. nem adja vissza a lécet, az a szar. Ja. Már csak 7 darab kell, hogy... Amúgy Fetszó, rakhatsz klotokat a izére. Fegyveredre. Igen, és van meg lehet És gyújtani. Igen. Tegyél rá egy klotot, tedd középre, és tegyél rá egy klotot. Jó, Fetszó? Oké. Mindjárt rakok, várjál. És akkor... És akkor De csak ráraksz egy egyet. klotot. Egyet kell csak. Dől a fa. Oké. Ajajajajajajajaj, de rám akar dőlni. Nem lett belőle probléma. Kész. Jaj. Itt vannak a talikák, rakjuk bele És akkor. most akkor egyelőre ennyi elég is. Most tegyem egyelőre. Miért nem bírja fel? Úristen. Szép. Hát rak bele a talicskába. Oké. C-be. C-vel. Oké. Megint kezdi a szél. Majd lassan aludni kell majd. Muskára. Meg kajálnom Megnézem, kell. hogy... Eddig tök jó van. Jó lesz ez így. Csak mindjárt kell menni aludni. Az lehet kéne tényleg. Nem tudom, hogy kaja nem maradt. Ezeket a lenti fákat kicsapom. Oké. Menjünk aludni szerintem, mert éjszaka elég erőteljesen jönnek. Úgy Fetsző, nyom meg Dől a az fa. L betűt. Igen. L. L. Aha. Uh-huh. Most csinált valamit? Hát elővett az öngyűjtőt. Aha. Ezzel lehet Csak világítani. hogy tudsz és világítani. Nem fogy ki, az a jó. És kaja nem maradt? De végtelen. Menjünk aludni, Léci, mert jönnek a kandiválok. Jó. Ott van Z betű. Gyertek. Oké. És majd menteni is kell. Ki nem alszik. Én már... És Nyomatom. Fetszó, Na. neked Mentettem. fontos a Oké. mentés. Jó. Jó. Most mentettem. Ó, mehetünk tovább. Nem jó És ez, nem? slot hányba mentettem? Slot 1. Oké. Csak nekem lassan kaja kéne. Vagy... Ha bár nem. Hát süssünk igazából. Süthetünk. Várj, csinálsz oda tüzet? De nem olyan nagyot. Pici lesz. Jó. Mondjuk az elég. Csinálják még ilyen stick tartót, meg kőtartót? Ez nem olyan fontos. Csinálhatunk. Mondjuk, és akkor nem kell menni össze-vissza. Mindig érte. Oké, mindegy. Akkor lásszunk bele egy kicsit. Jaj, fú. Jó. Egy kis bot sosem már. Lesz. Vagy egy kis stickecske. Ciao.
Dob már ki. Jó van, nem szarozok már. A rönköket ki Gyere. lehet vágni, nem? Ah, de nem, ne mert vágj akkor ki. legalább vissza... Vigyázz dőle a fa. Erre akkor visszajön legalább. Hát a Csinálj bázisra kicsit. úgy se kell, nem? Tessék? Hát a bázisra úgy se kell fa, nem? De hát... Nem tudom, mi hát így körülötte kivághatjuk végül is, de nem fontos. annyira. Ó, itt van bogyó, Várjátok, ez az. Csinálok kaját. Valaki éhes? Igen. Senki? Akkor Ettem töltek el a egy kis kaját. bogyó. Hol van bogyó? Ott volt. Úgy. Rápakolom ezt a nyulacskát. Süljön. Ennyi kaja elég is. Tényleg van víz a vízgyűjtőben? Nem tudom, nézd meg. Nincs. Csak éppen, hogy egy picike. Kell stickecske. Akkor van kaja? Jelszíli enni. Csoda. Csinálok Kész még kaja. egy bottartót, jó? Feri, te ettél? Igen, ettem. Mehettek nyugodtan. Te is egyél. Mert oda fog égni. Nem fog odaégni. Nem vész kárba. Oda, Csináltam még egy bottartót. van fa. Én szedem a stickeket, jó? Oké. Az szép. Na és merre vagy? Most építjük még tovább? Feri, gyere fel picit. Az ott majd. Aki jöjjön fel. Ez Hova? milyen bogyó? Ez ilyen ehető bogyó ez a... Milyen szín? a Milyen fe- szín? Kék? fehér. Kék, igen. Igen, a Ez fehér és kész. a fekete nem. A fehér fekete nem. Jó. Hát erre is öklendezik. Hát milyen színű? Hát sárga fekete volt. Szívi, nekünk, akkor neked más. Nekem is sárga fekete. Nekem meg kék. Ez Itt. hogy lehet? Itt is az van, nézd meg. Nekem itt megint Nekem- kék van. Nekem is. Nekem sárga fekete. Azt, a sárga feketét ne edd meg. Jó. Csak a kéket. Jó. Itt ez is sárga fekete. Kék az ehető. Mennyi Igen, mert a- bottartók kell? Mondjuk azért csinálnék egy ilyet is, mert Gyertek fel sosem a... árt. erre a faház. Építettem egy ilyen, nem is tudom. Padot, vagy ilyen kis kiülőt, Ja. nem? Igen. Kiülünk oda, azt jó van. Van, ez így nem jó. Rá lehet ülni. És akkor töltődik az Energia. energiád, igen. Aha. És olvasod közben? Csak menni. És már alakítani. Legalább most meg a keze tiszta vér. Meg lehet most itt a tengerben. Bemész a tengerbe, azt megmosod. Nyervek egy pillanat. Jó. Kész is? Jó. Na, itt vagyok. Jó. Na. Krisztin, gyere ide, nézd. Nézd rá a kezemre. Rászállt a Látsz madár. valamit rajta? Ha a madár rajta volt. Az miért jó? Nő a fa. Nem tudom, csak úgy random rászáll néha. Ja, ez majdnem a izé volt. Szili. Nem, azért majdnem tudom messze volt. Akkor építek pár dolgot még. De akkor... Mennyi kövünk van, botunk? Valentin, vagy Fecóinkon minek használod a izé?
Lámpaja. Mert nem raktam el azért. Van egy csomó mindenünk, most nézem. Ó, akkor építkezek. Dől a fa. Jaj, hol? Ki? Oké. Én nagyba itt dolgozom. Szedem a fát. Pakolom. Én meg nem. Oda hordom. Jó nagy fenyőt fogok kicsapni amúgy. Mondjuk legyen ez a faj. Ilyen bazi nagy fenyőfát fogok kicsapni nektek. Na, hidra. Nem arra fog dől a fa. Feri? Mondja. Háromszög alakú fázat akarsz? Vagy ilyen kockát? Tök mindegy. Szili? A fára fogod építeni, Valentin? Aha. Háromszög alakú Jó. vagy kocka? Választok. Maradjunk Melyik? kockánál, jó az. Ja. Oké. Feri arra, hogy hívják vannak? Sok a kannibál, de te tudod. Hát csak a kontinőt akarom megnézni, abban szokott lenni ilyen csippek, meg más ilyen cuccok. Aha, hogy hívják? Alaplap. Van itt 3 darab kannibálosz. Nagyon sokan vannak. Halifax, Mert, hallottad ma őket ordítani, amiért Mhm. kivágtad a fákat? Kivágod a fákat, jó sokat, akkor ordítanak. Mindenféle mergesek lesznek, és megtámadnak. Ja. Majd én meg pakolom neked bele vissza. Jó, látom. Csak neked kicsit gyorsabb oda-vissza menni, mint nekem ideig eljönni. Ja. Ez a kocka, ez kicsit sokba kerül. Mennyi fa? Sok 35. Egyébként tudod, mint a felétek mennének fölfele. Aha, látom, itt szaladgálnak. Ugye lecsapom őket. Gyertek! Egyébként is. Gyertek! Hol vannak? Előbb erre futott egy balra ott, ahol vagy te. Oké. Ja. Ezt neked öreg. Jó, nekem mindegy. Nem látom őket. Mindegy. Az a jó. Nem is kell itt. Feri, voltál már kannibál barlangba? Nem. Akkor majd lesz. Elég, hogy mondjam. Fili, E- Aranyos. milyen volt? Ereszkedtem már le a pincébe egyedül, de nem volt kellemes. Nem éreztem magam biztonságban. igazából az egész sziget alatt van barlangrendszer. Hatalmasak. Én már az összesben voltam, szóval nem tudok eltévedni. Tudom mi hol van, búvárfelszerelés, balta, minden. Kész van? Szaladgálnak a majmok. Találtam ilyen csippeket, mire jó az egyébként? Itt vannak. Itt volt. Csipek, jó. Menő. Találtam annyit, Gyere hogy már, állj már meg. Állj meg. Csap Fekszik, szét, valami. fekszik, Nem fut el. nyugszik. Egy Fekszik, már. nyugszik. Alszik. Na. Itt egy nyúl. Nem hiszel? De. Akkor van még fa? Valentin, gyere, dobd a tűzre. Vágom a fát. Itt beakadt egy nyúl. Lol. Ne szaladj el, nyuszika. Segítünk kicsapni. meg lehet ilyen koponyából valami, nem is tudom mi ez, valami baseball ütőt csinálni, vagy mi a szart. Ja. Anti, már csak 4 darab kell, hogy menjünk. Itt vagyok. Vágom a fát már. Már csak 2 darab kell. Van még valahol? Még egy. Egy itt van.
Baszki, máson nincs. Feri, te Még mit egy csinálsz? fa kell. Mondom, csinálok egy totemet. Totemet? Jó. Csináljak egyet, vagy? Nyugodtan. Mindegy. Ó, hallottam kannibált. Vannak itt. Csinált. Gyík van a fán. Üsd le. Az igen! Fát is megütöttem. Messzebb rakjam ezt a totemet, vagy lényegtelen? Mindegy. Hát De jó. közel kéne amúgy. De itt lehet menteni. Mentsünk. Majd mentsél még egyszer, Feri, vagy gyakran mentsél. Oké. Mert ha elfelejtjük, ez nem túl kellemes. Megint esik az eső. Jó az. Nyuszi, Kéne csinálni nyuszifogót Valentin megint. állat. Nem megyünk oda Oda. arra a területre, ahol voltunk Valentin? Itt Jó, van egy így így. köpésre. Igazából ez is jó. Pont ugyanott van most. Ugyanazon ott is, mint itt. Nem tudom, mehetünk tőlem. Nem tudom. Hát csak azért, mert itt olyan fura, hogy itt... Hogy lehet csinálni ilyen itatót még? Hát hol van? Nem tudom. Nem tudom, keresni még valahol. Hol is van? Már itt van gyorsan, mert Mi van? nagyon esik az eső, tök sokat lehet. Itt van, megvan. Már... Keteknös. Igen. De van már víz. Királyság. Volt víz. Volt. Ó, bocsánat, megittem. Azok még teknőst. Dögöljön rá. Dobok rá egy kis... Hát nem dobok rá. Jó. És akkor itt Katszol, megnézed a kis házat? Mindjárt. Én kockika alakú lett. Pont 2 fát, hogyha ezt kivágom, akkor tudok oda vinni. Mert ez csak 2-t ad. Ez kell. Tudom, azért csinálom. Csak az kell mag is. Majd. Szedünk majd. Nem tudom fejből hogy kell amúgy. Ez a baj. Hát gondolom nem megesszük, ha nem leszedjük. Hát igen. Szél kell légy. Majd egy csomó legyen. Nézd, gyere ide. Hoztam valamit. Mit csináljak vele? Nem tudom, ez Szigassam meg. meg a valagát? Igen. Van fa. Rendesen. Kell. Piálnom kéne. Dől a fa. Hát jó, mert itt nálam is van annyi, mint a rohadás. Akkor hosszasz nyugodtan, megengedem. Ez micsoda? Hogy tudsz hozni ide 2 fát? Kösz. Ez ilyen menő, ilyen... Nem tudom. Menő. Kell talicska nekem. Én nem, hozok fel mindent.
Ajaj, fölborult a kicsike. De jó. Építettem párat. Sokat. De miért dől föl folyamatosan? Amúgy ennyi kert elég jó amúgy, mert ez... Egy is elég. De jó. Nekem mindegy. Mi kell még ehhez? 7 fej, 3 kéz. 7 fej, 3 kéz, oké. Hát ott van annyi, mint a büdös. Jó, és ezt a két fát kicsapom. Itt. Így. Fili, majd lementünk a barlangból és a jó baltáért, tudod. Azzal a... Angolul... Rustiex. Tudod? Micsoda? A baltáért lemeltünk a barlangból. Ahol voltunk. Lemeltünk. Abba... És nem tudom mikor. Mikor menjünk. Mehetünk tőlem bármikor. Hát ez tudás. Jó, várjál. Akkor menj, a nap hol jár? Hol van a nap? Hol a nap? Hát fönt. Hoztam Pont egy délen kis talán, fát. talán dél van. Raktam rá kolyát. Kell valamit építeni? Nem. Tettem rá lávot. Hát aki nő. Itt egy kaja. Raktam oda kolyát, ja. Én is rakok rá, kell. Van víz? Van víz? Mennyi vízom. Az igen. Hát esik most is az eső, szóval. Ja, csepereg. Hoppá. Kéne valami nagyobb építményt ide dobni. Egy házat. Hát, nem tudom. Igazából nincs annyira szükség rá, de... Kéne még egy fa. Ott van. Akkor holnap reggel indulunk a... Ha mehetünk. Fecó, nézd. Raktam ide egy házat. Melyiket? Azt a Nagyot. nagyot? Aha. Au. De mi sebez meg? Néha megsebez valami. Csak úgy. A másik talicska. Nem tudom. Egyik ott van. De ha följöttök talicskával, itt van egy csomó fa. Jaj! Mindjárt! Szóval jöhetnétek nyugodtan. Csinálok olyan hús cuccot, szárítót. Az jó lenne. Meg kéne enni a kolyát, mert odaég. Szar. Hol van? És ma most Fecó? Mondjad. Mennyi botod van? Hát most sem ennyi. Na jó, majd... Kezdve... Fecó, vegyél egy talicskát, és akkor szedjétek össze, vagy szedjük össze, mert már annyi fát kivágtam, Akkor ne vágj többet. Szerintem. mert itt át. Ennyi bőven elég. Amúgy menjünk aludni. Még nem. Mert még nappal van. Csak mindjárt. Ez mit? Ez csontárról. Csontároló. Hogy gyertek, Az gyere aludni. Jó. Semmi. Talicskát megfogom, megállítom, mert szaltózik 10. Ja, igen. Nagyon nagy Gyertek volt. aludni. De már, ja jó. Alszunk? Jó, én alszok már.
Én is. És akkor mentsünk. Oké. Itt vannak, Ne, bazzeg, itt vannak a kandibálok. itt vannak a rohadékok. Akkor mentek egyet. egyet. Aludtunk el. Igen, menteni. Megölöm őket gyors, hol vagynak? Nem találom őket. Én is sem. Hol vagy? Várjál. Cicus. Itt fel lehet menni a falra, Szili. Itt. Lol. És hát menjünk. Cicicicit. Szia Feri. Itt ők van. Tuti itt vannak fönn amúgy. Most te mi... Gyertek aludni. Nem tudom hol vannak. Szerintem most elmentek. Gyorsan aludjunk. Akkor gyertek. Ja, alszok. Én is. Vagy nem? Nem. Nem szabad mozogni. Na, Ja. és akkor mentsünk mi is, Szili. Akkor együnk, Oké. ígyunk, és akkor szedjük össze a fákat. És akkor go. Tettem kaját. Van elég rajta, nem kell több. Szerintem. Valaki megépíti ezt a... Még? Menjünk már el ezekkel a fosokkal. Oké. Annyi fa van itt, mint állat. Egy bot kell. Oké. És akkor Fecó, Ez mi? fel kell tenni a hús. Ja, füstölt hús Ö, lesz. Hát nem teljesen. Menj az inventory-ba. Van húsod? A tűzre raktam. Egy hús van ám, ilyen Akkor pici. Akkor fogd meg, ja, pici. Várjál. Ezt akkor vedd el tőlem. Jó, és akkor fogd meg az inventory-ból balkikkel, és C-vel tedd fel. Megvan? Aha. Ezt ilyen 10 perc múlva meg lehet tenni. Nagyjából 10 perc. De van kaja már, gyertek, oda fog égni. Székom, lábogat ne rakjál már föl. Te, Azt is meg lehet tenni igazából, csak... Na, Csak aztán rosszul lesz. van aranyos. hát egy kicsit. Nincsen Ez kajám. mi akar ide? Ilyen... Nem tudom. Te Gyertek menő? már fel ezekért a fákért, légy szív. Jó. Nézzétek már. Ez miért van felborulva? Jaj. Van ennyit, mint a rohadás. Van még valahol? Nincs. Itt 15 darab fa biztos, hogy van. Ezt mind belepakolom a faházunkba. Okay. Ezeket a csippeket le tudom valahova rakni, hogy maradjon nálam? Ezekből tudsz ilyen... Nálad maradhat. Akkor menjünk a baltáért meg a búvár felszerelését. Menjünk Várjatok, akkor. együnk, ígyunk. Mondjuk, de inkább. Te vagyok. Hát, kaja. Még kell bot. Van csak ide amúgy. Feri. Pillanat, mindjárt megnézem, hol van. Üdítőm az van? Ja, Jobb igen, van oldalon. csak én. Jobb oldalon konkrétan. Szedek botot. Hol is van? Hol tűnt ez a sok bottárló? Ja, itt Ott vannak. vannak. Megvan. Van annyi, mint a büdös. Akkor kövessetek, hogyha... Itt. És innen hogy lehet megenni a cuccot? Egy pár perc múlva jó lesz igazából. Akkor jöttök? Aha, Szili, mehetünk. hol vagy? Hol van Szili? Itt vagyok. Ja, várjál, mentek egyen. Nagyjából tudom merre van. Igen, tudom. Ott a parton kell végig. És szóval Szili volt már ott. Feri, annyi a lényeg, hogy amint leértünk, lesz kereken 3 kandibál.
és ha tovább megyünk, akkor lesz egy mutáns ilyen... Ezt Big tudom, hogy Cock. milyenek. Láttam már, hogy milyenek vannak. És utána pedig lesz... talán megtaláljuk a Bulvar Festival és a Baltát. És utána még találkozunk pár ilyen... Láttál már ilyen bébiket? Ilyen kannibál bébiket? Igen. Na abból is lesz 3 vagy 4 darab kerekem. És ja. De azokat Na. bemegyünk ezzel a Itt bottal. van. Tudom a barlangok nagy részét, hogy hol van. Hol vezet ki. Megyek én, mindegy, akkor kiment előre. Én. Szilkó. Sétáljunk vagy Szili- csúszunk? Csúsz. Az, igen. Megjegy meg. Janik. Baby. Mi a fos volt ez? Itt még van 2. Hol a harmadik? Hol a harmadik? Szétütlek, haver. Még volt egy, ez nem jó basszus. Hol van a másik? Jézus, mint egy félbevágott ember. Na és Hát itt... amíg találtok barna színű lázákat, azokat üsítek szét, de barna színű. Ilyen barna és mintás. Azokban van klot, ruhaanyag. Találtam. Ott kötél? Ilyen barna mintás. Szét kell ütni és akkor ez van egy csomó klot. Szóval hogy készen vagytok. Kéne egy kis fény, mert nem látok semmit. És Feri, Igen. menj ma az inventory-ba. És adjak Megvan. ruhát a, Egy- hogy hívják hoz? A bothoz, mert ez tovább még. És Bot? vedd a kezedbe, ott van legalul amúgy. De a botot? A botot. Botot középre és tegyél rá egy ilyen izét. Valamint hogy lehet eloltani? Sehogy nem. Hát, hogyha felmászol egy kötélem, vagy nem tudom. Jó? És akkor menj be az inventory-ba megint, Feri. Igen. És ez a bot ott van legalul most már. Igen. Az a Most bot. kezébe van. Kezébe van. Jó, csak tudom, hogy ott lesz mindig legalul. És hosszan Most nyom nem meg tudom. az elbetűt. Ha meg akarod gyújtani. Ó, kis huncot. Gyertek. Jövünk. Csak begyújtottuk itten a kazán. Szétüssük ezt itten. Gyere, Jani. Aki üsse szét, köszi. Feri? Itt vagyok, csak szedtem össze ilyen kis cuccokat. Átfélsz. Jó. Jajjaj. Bocs. Ajjaj, kösz Valentin. El fogsz oltani. Na, és Feri, itt lesz egy hatalmas cucc, ezt gyors kinyírom addig. Egy pillanat. Itt még nem. De itt ez a bika. Jó, most visszamegyünk a picikét. Hol a bika? Mindjárt. Itt van. Hol a, Gyere, Fecó, A bika? visszább. hol a bika? Én is őt keresem, de nincs itt. Ez hogy lehet? Nem tudom. Takarodj. Takarodj. De hangos vagy. Itt van. Valentin, le tudunk menni tovább. Tudom, de még nem. Tudom. Gyertek erre. És itt lesz a zseblámpa. Valentin merre? Ja? Jó, van, jó. Itt a zseblámpa, gyertek. Itt van a zseblámpa is. Csak Fecó, ne azt használd nagyon. Oké. Mert akkor lemellül az aksia. Amúgy valakinek azt kell használnia. Én használom én nyugodtan. Vagy nem én kéne használnom. Valaki itt használja még Feri. Zseblámpát. Jó. Ott a bal oldalom. Legszélső. Nézd, Szili. Nézd, koponya. Aranyos. És Jó, menjünk. miért nem Figyeld, akarja kicsit mozgat. kézbe venni? Mit? Ja de. Ja, hogy itt a bot a kezemben, meg a zseblámpa is. Aha. És az Vali, öngyújt lejjebb akarod... megyünk. Egy pillanat.
Jövök. Feri kell középen menjen. Én meg legalul, és Szili legfölül. Úgy kéne. Jó. Feri gyere utánam, és akkor tudja világítani nekem. Itt vigyázni kell, még egyet menni. Csúszszak lefele? Aha, csúszni. Persze mennyi? Most tök jó le fogunk csúszni. Juhú. Ó, mi volt ez? Mindent vegyetek fel, amit csak találtok itt a földön, lassan menjetek. Egy csomó minden. Rettentő sok. Kereszt. Aha. És itt van a búvár felszerelés. Itt balra. Egy csontvázom. Itt. Itt 2 is. És akkor nyissátok meg az inventorit, és bal felső sarokba lesz. A táska fölött. És Aha. bal klikkel vett fel. Bal klik, megvan fel? Jó, és akkor mehet. És nem maradjatok le egymástól. Túlságosan. Fecó, látsz minket? Ott úsztak előttem. Jó, jó. Itt most felfelé kell menni. Mindjárt. Itt. Itt lesznek a kannibál babyk. Kell nyírni őket. Ja. Itt van kóla. Na. A dobozban. Itt van kóla, gyerekek. Itt. Hol? Itt. A dobozban. Ja. Van ebben minden. Mindent fel kell, mindent vegyetek fel. Oké. Nézd Feri, nézzön. Aranyos. Gyertek. Magzati pózban van. Ja. Nya. Fecó, Zsoza is volt itt, gondolom, nem? Néztem a videóit, de nem láttam, hogy ennyire lejött volna. Bár- Ez a legkönnyebb része a barlangnak, ez a leges legkönnyebb. Hm. Itt egy fokkal már bonyolultabb ezt a dolog. Úgy igen. Mert itt van kövünk. Van követek? Hát ha nincs, Kettő. akkor visszafordultok. 2? Akkor adok egyet, várj Szili. Lehet, hogy van nekem is Gyere. egyébként. Fecó, neked? Van kövem 3 bőven. darab kell. Hány? Van. Van vagy 10 nálam szerintem. Na. Jó, akkor vegyétek a kezetekbe. Követ. És C-vel rákar. C-vel mind a 3 darabot. Ajaj, várja, nem lyukat rakok rá. 3 darabot kell. De ne a fegyvereteket. Köveket. Rájöttem. Jó? Feri. Raktam már rá erre. Csak 3 darabot követ. De más, csak követ. Megvan. Akkor gyertek, 3 darab. Akkor ebből kinyílt az ajtó. Mhm. Oké, easy. Gyere, gyertek, utánam. Igen, aranyosak, nem? És akkor itt szépen mindent fel kell venni. Ja, igen, ide Hogy- kell jönni. Itt jönnek ezek a kezes Igen. lábasok, nem? Aha. És tüzet csináltam. Fecó, gyere ide! És Ahol én itt a, vagyok. itt a balta. Itt ahol ugrálok. Aha. És akkor mindig legyen ez nálad, ez a balta. Jó? Oké. Ja, ez mindent megöl? Ez úgy mond. Hát, Itt vagyok. És
akkor újra gyertek le. Sok mindenre jó. Megyünk, Valentin? Én már nem Jössz, mentem. Pecó? Merre mentetek? Le, a vízre. Várj, ezt így várj. Ja, megvan, ha, meg. Oké. Világítottam vissza. Az mindegy volt. Neveteket se láttam. És ki fogunk menni. Itt megyünk majd ki. Ó, Hát én pont nem megyünk ki, csak pár. Itt mindent fel kell venni, kötelet. Vegyetek fel mindent, amit csak láttok. Pecó, gyere, mász itt fel. Oké, csak néztem, mi van még. Jó. Világosság. Pecó, jössz? Mindjárt kiérünk. Csak dobtam egy kaját. Ez az utcsót hívják. Bubárkodás. Most megvárok mindenkit. És itt egyenesen felfelé. Amúgy visz fel a víz, de az mellékes. Ja, itt fogunk most kijönni. A kis tóba, nem? Aha. Itt bogosak ezek a kacsák, repülni fognak. Lehet. Aha. Kacsa. Na, miért nem teszi el? Inni ne írtok ebből a... Jó. Igen. Már ittam egy jót. Gyertek. Miért ne ígyunk? Mert, hogy hívják? Kiányod a gecibe. Micsoda? Kiányod. Hogy Feri nem hánytad ki? Még nem. Tényleg? Nem költél? Még. Mindegy, Ó, vagy jó. még. Igen, itt vannak a bogyók. Gyors betoltam egy párat. De ne azokat a bogyókat, te. Ezeket a sárgákat szedni, azokat lehet elültetni. Itt vagyunk, Itt Pecó, vagyunk. nézd. Aha. Oké, csak elkaptam az őzikét. Ja? Jó. Csak mondtam, hogy white vagyunk. Sátrakat nem nézzük el? A búvár felszerelést le lehet venni, nyugodtan. Megengedem. Lukács Valentin megengedte. Igen. Kérj már vágj is a fákat. Feri az. Nem tudom mit csinál. Itt vannak sátrak, megnézem, mik vannak, itt sok flare van. Ja tényleg, aha. Van flare gun. Jelzőpisztoly. Pitoly. Magyarul. Pénz. Gomba. Gombát megettem. Valamelyik jó, valamelyik nem jó. Oké. Nem öklendezett. Milyen szexin világít itt a táj.
Én voltam. Tudom. Arra is. Tök menő. Jó Isten, Eldobom- minden eldobom világít. mindent. Tök szexin világít itt a dolgok. Na jó. Eldobáltam, hogy 20 flert. Jó. Itt vannak a nyomik? Hol? Mint hogyha egy... Vagy csak Feri, az állatok? Vedd le a búvár felszerelést. És hogy Azt veszem mondtam. le? Jobb klik. Vagy bal klik. Nem tudom. Igen? Jó, mindjárt. Így jó. Mindjárt várjál már meg. El kéne mennünk Aha. egy kis fájé. Hát ha gondoljátok, visszamentünk, mentünk egyet, és akkor... Már ennyi volt ebből. Azért. Oké. És legközelebb folytatjuk majd innen. Jó. Jaj. Egyébként felhozhatnánk a Valaki- szánkót. Igen. Itt Egyet van már már. felhoztam. Így ezt is menni fogni. Mi? Jó, az kész. Na. Van magad? Igen, azt nézem, hogy lehet berakni oda. C. C-vel. De most így perpnőt nem jelzi. Akkor nincs magad. Kapcsolt ki. A magad legalul van ilyen fehér. Az nincs. Legalul kutéten. Nincs. Akkor... Majd lesz. Akkor szerintem aludjunk és mentsünk. Oké. Volt még hús, tüzön. Hát az már. Aludjunk. Na, akkor mentünk. Én még nem tudok aludni. Nem. De. Miért nem? És akkor együnk, igyunk és mentsünk. Na Istenem. Hol vagytok? Ennék meg a fingölökemet. Ott fönt van. Fönt. De csak egy. Hát csak egy van. De az, a flare az nem gyújtja meg amúgy. Nem is azért dobálom. Add ide Legyen az egy kis ütődet. fény. Kösz. Menti főkapja. Viszi haza. Piacról. Na most aludjunk tényleg. Aludjunk. Oké, mert úgyis itt ébredtek a háttérben. Halló. Na. Hát ennyire nem volt durva, de igen. Kis léna baba. Jó volt. Ez jó volt. Jó van, kösz szépen, fiúk. Fasza volt. Ja. Szevasztok. Köszi a játékban. Cső.